Hát átdobta Attila onnan ide a labdát. Gyere, Dani! Megeszem a szendvicsedet! Ez Jó, ez így. Jó van, Áron, ez mi volt, édesem? Ez a napozunk nincs standot. Hát ott nincs a pálya. Nem szép húzták. Ha így csomó meg még össze fogjuk adni. Ringeri. Labda. Kézen volt a labda. Szerintem. Forrad, figyelj! Ki volt a közben? Túloldalt. Szép. Jó! Jani, Hacsi! Miért nem támadja meg? Már akció. A 11-es 9-es, akkor elmondta, hogy két ne hagyjuk tőle. Tudja. Az utasi jövő. 11-es nagyon végül. Csúrgó is áll. Nincs szentelünk. Mándok is 10-es. 90 kilótosak mindent Na! Na. Hát azért ő ütötte ki. Az edzőnek kell szólni, róla ment ki. Ő ütötte ki. Hát éppen, de hogy csinálja előtte? Arra is. Mi van? Lőd már be! Lőjél! Mi van? Nem látod. Nem látnak. Süt a nap, igen. Ez nem elvakította a nap. Nem látod. Erre nem kérdez, nem mondtam, hogy lőjjön. Jó. Jó. Gyerünk, Dávid! Akkor eldobtuk. Eldobtak, nem? Lehet, hogy dobtuk el. Lehet, hogy dobtuk el. Akaskodunk, hogy nézni. De akkor miért indult újra? Mert nem volt kapcsolódás, baszki. Mitől indult újra a támadó? Bravo, Áron! Nem igazán vannak, úgy látom. Na most fújjátok már fel! Gyerünk! Gyerünk, Norman! Nem baj, hogy ezek csak elfáradt őket. Túloldal! Állat is kérdezik, hogy Kint volt. Ötös. Gyerünk már! Menjen már egy kicsit hátrébb az a kék sapkás.
Megkapunk egyből labdát, megcsináljuk. Megkapjuk a labdát, menjél ki a labdát. Szegény Norma. Mindig keresztben. Figyelj! Használjátok már. Na, Ez be kell lőni. ott a Dávid. Gyerünk, Dani! Meg vagyunk! Meg vagyunk! Nem lőttük el. Mindig idő. Hoppá, ott a Dani egy kicsit a víz alatt volt. Itt volt! Van középen. És ilyenkor mikor tudják le? Hát nem hagyta elvégezni. Mit is rajtuk? Sőt, tovább harcolt, nem hagyta elvégezni, azzal csak vissza, tovább. Ott van, ott van. Lőj! Mert most... Dob már be! Szép! Ja! Nem mond banán. Mi van, Kakis? Kettő. Nem látom. 2-1. Ezt még nem volt nehéz megjegyezni ki. Azt hiszem, hogy idő van még. Nem tisztizek. Bravo! Menjetek gyorsan, 12-es ki vagy. Elfelé, hát ne, adjátok már Dávidot úszni. Vissza. Gól volt! 3 pontos! Ja, hogy azt a megoldott. Le is adtak volna. A szarlövés, az is belúsztak volna. Gyerünk már! Ó, bassz meg, Zsebi. Gyere ide, hallottak? Gyere le! Hallottuk, gyere le! Gyere le! Nem vezet. Jó, de azt a lövést nem azt volt a játék. Be kellett mondani a Dávidnak, hogy játszik a 20 vagy túlsó oldalak adja, és akkor már mindjárt nincs, hogy lefordulnak. Most meg le is fordulnak. Gyere ide! Jó! Dolog egyébként, le is tudnak róla fordulni azok, amikor vagy. Nem értek fordul, mert ugye lőtt, azon előbb indult. Szegény Norma. Ott az Eli, de hát most sokat. De még minek lősz? Mi volt a baj? Minek lősz? Lőjön, de ne így. Hát de még van idő. Beadtottam volna az adásba. Gyerünk, Áki! Gyerünk! Beadták az Eli centernek, azt így jobb kértek. Jó! Ja, menj el onnan, ne feljöjjön. Igen. Vissza gyorsabban, Eli. Ügyes vagy, Ádika. Fogja a nyakát. Hosszú. Hé! Már megindult a kapu felé. Nem volt, hogy sem belül. Nem is mellőttük. Nem is mellőttük, úgyhogy mindegy. Szép! Egyszer leraktam, egyszer is. Igen, igazad van. Így volt valóban, Hello. sajnos, de így volt. Meg egyébként is mellé dobta, úgyhogy tök minden. Úgyhogy könnyen adjuk most magunkat. Basszus, szegény.
Idő! Szegény Dávid. Amikor a bírónak kell Figyeld, mert a Soma fejbe dobban. Ne így álljátok, fiam, hogy nem tudtok labdát kapni. Ott mi van? Ott mi van? Azért király. Tudod be neki. Gyerünk! Nem vissza. Hátulról. Hát hátulra lehet végezni szerintem. Edinek. Kapás. Jó. De nem lett volna jobb, hogy oda az Edinek. Eddig pont a kapuval szemben. Eddig ott szívesen kapuval szemben. Nem látod? Nem láttam, de... Megérdemeltem. Nem biztos fiát, szóval lőtte. Kifelé ment a kezéből. Miért lőtt a hosszút, és akkor egyen nincsen. Táncolnak, semmi. Ücsülött! Ott! Szorosan eddig. Vége van! Azért jó. Jó, miénk. Gyerünk. Rész. Na. 3-1, de lehet a gólunk. Norman próbálj megjátszani, ha valaki Közép! Jaj. Ott megy az Omár, Omár, add már, most már késő. Nem késő az. 5-ös. Helyes. Na, ki lövi be? Nem tudom. Baj fog lőni? Dobjátok be. Norman, nem sok sikere volt neki. Be kell lőni. Megfogod! Belövöd! Amint kiveszi a hálóból. Szép. Nem volt! Nem volt benne. Gyerünk már! Bazd meg, hol a lábad? Gyerekek, azt nézték. Szép volt, Bubusz! Szerintem. Ajánl meg! A bíró nem látta bent ez van. Nem vagyok volna abban, ott van. Azt mondod, hogy eddig oda kellett volna állni, ez az. Most ez mennyi volt? Nem? 2-4-et. Az olyan volt. Minek van 2 bíró? Hogy több fizetést kapjanak. Fúj, már csak nézd. Igen. De ahogy a Ferenc megyikön van volna a bíró, tehát az néző. Már nem szúrás. Hát, hogy több pénzt kapjanak azért. Hát. Na, valaki középre, gyerekek! Na, add a Daninak! Gyerünk, ez az, hát ebből ítélet lesz. Hát még Hádinek is. Hello! Az micsoda? Nem igaz, hogy gólt se látja, de... De van rajta szemek.
Már sajnos megvan. Ki az? Megy a Dávid, adod a Dávidnak. De Szocsi, ne úsz már Dávid elé. Ott folytják a Kevin. Kevin is folytja a másikat. Rohály Dani, menj már. Hány centire volt tőle? Most ezért, hogy Nem hozta most a góllövő sapkáját. góllövő cipőjét. Nem baj, majd a következő. Tényleg? Én szerintem hátra felültött volna, nem? Nyújtott kézzel hátraütött a védőre. Bekiútra úgy, hogy szerintem. És ezt ő onnan egyébként látta a... Mondta az Attila, hogy indián. Messzelátó. Messzelátó. Azok simán 2 méteren voltak, hányas 6-os játékos. Nem lőhet. Rá, hogy a nősz. Belül van. 7 méter azért, ha végre most 2-be egyet kapott. De amikor beadták, ugyanez volt. Egyébként nem annak, hogy kapott. Hát a gólvonalat se látták rendesen, hát ezt miért látták? Itt még vonal sincs. De legalább az segítség neki. Persze. El kell A végezni. kapusnak, hát a kontát fújnak, akkor kapusnak a mitte. Okos tojás. Nem akartam bántani, nem mondtam senki. És sem mondtunk semmit. Gyerünk már! Mitől? Nem volt kézen a labda, még akármi lehetett volna. Ha nekünk van ilyen, akkor nem fújják, meg vagyunk elveszítjük, mondják, hogy kézen van a labda. Én nem mondja, hogy kézen van a labda. Gyerünk már! Na, még hátrébb. És még hátrébb a kék. Az meg. Zsebi. Játszik a Honvéd! Olé, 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 olé! Játszik a Honvéd a bíróval együtt. Két van a bíró. Igen. Az egyik a bíró, majd más, mint a bíróság. Mit csinálnak? Nem tudom. Baj van. Jól néz ki. Tanástalanság. Ez az hova? Hova? Ezek ugyanolyan volt. Így sokkal hosszabb szívét. Következő már az itt. Na. Jó, bravo Norman! Mi volt az 5 méteren, mit adonáltak? Ja, hogy nekik mondja az a bírónak. Nem játszunk végig, ez az első ilyen erre próbálkozás. Igen, erre játszanak, nem, hogy erre játszanak.
más nem tudunk. Centerünk nincs. Igen. Gyengébbek vagyunk, fiatalabbak vagyunk. Mi mással tudunk játszani. Viszont ők meg el fogják bírni. Menjél áll, ússzál vele! Menjél vele, menjél vele! Végig! Lőd be! Úgy van! Mennyi az eredmény? Visszahozzák a 92-eseket? Nem lehet végkel játszani. 98 és felesleg visszahozni. Ebben vannak Áron! Nem baj! Belefér! Simán. Annyi előnyt adunk nekik! Nem kell így is meggyőzzünk benneteket vissza. Még nincs meg vége a meccsnek, meg kiabáljuk el. Hoztunk 2003-as nem csak ezeket, hogy küldjük azokat is. Tehát menjek a 2003-as. Szuprá! Igen. Ez az, megvan. Köszi. Ha visszaúr. Te most 5-3, ugye Pepe? Igen. Látod, 5-3, ugye? Még egyet lövünk is izgulni fognak. Vagy most legyen az, hogy fejelünk. Gyerünk gyerekek! Ott a Norman! Gyerünk Norman! Az nem odaütött, az nem volt, de. Bassza meg! Szép volt, Norman! Nem baj Norman! Mennyi idő van Pitikém? 1:48. 45. Ott a szélén miért nincs Szacsi, menj ember? rá, baszki akkor! Hát de nem, hát ott Nem volt semmi, csak ezért vissza volt maradva, igen. Hosszú szövet! Hogy kell visszamaradni? Hát ott A maradt kapuka vissza. volt, nem ért el a kapus, nem érte föl. A szegény olyan Ő akart kicsike. belépni, csak nem Igen, akadtott a labda. olyan kis béna. Ez a szerencsétlen gyerek. Piros sapkába állított. Mindig, de, ja. Hamis Az a piros oldal, kártyás. te, nem a piros sapkába, azt nem mondja. Hamis kártyás, tökre pirosat. Az lehet, hogy előtött neki. Hát az semmi. Menjél érte! Hacsival is csak többen vagyunk, nem? Hát, Ja, jövőre már nekünk jó lesz, jövőre nálad. Nem, jövőre hogy ott nálad. Azért! Mit csináltak kettes? A cserével kiállítás végleg. Szerintem is cserés igen. lenne simán, te. Ha Nem a már 11-es, a kék 2-es. Durva disznó. Úgy bírom ezt a Judit Ildikót. vagy akkor ez egy cserés jár, hogyha látja rendesen, hogy nem simot kértem. Miért páros? De miért páros? Azért, mert ütivel vágja a másikat. Mitől páros? Tudják, hogy talán mi az a pár? Nem mondom, hogy igaza volt, már fújt egy kontrát. Pár az a két kiállítás, nem az. Csak ott cserét, tehát Gyerünk Norman. Anya azt akarja, hogy 2 kéket állítsanak. Lőd be! Lőd be Norman! ha látta, akkor tényleg, ha kiállítás volt neki, akkor ott cserés az egyértelmű. Vagy semmi. Elbasztuk. Páros kiállítás. 2 kéket, igen. 2 kéket kellett volna. Jaj, de szép volt Norman! Ez nem víz fülött ütött, de mit ez bolondban? Igen, az. Amúgy meg lehet vízet, ezt a videó láttam. Azért mondottak, az simán cserés. Nem, bár följöttünk 5-3. Ki hív? Vonya. Gyerünk, Kevin! Arra 8-as, legyél aljas! Gyorsabban, Kevin! Hello, Evics, na? Egyszerre.
Kézilabda meccsen édesem hol lennék. Vártsatok, vártsatok! Hello! Valaki! És te már hazaértél? Na és milyen volt? Jó volt? Na. És a Báli? Belefújt! Adod az Edinek. Add az Andri! Akkor örülök, hogy jól érezted magad, ha már elmenték. Noel, úsz már vissza! Menj vissza! Gyorsabban! Tényleg? Mert? Lesz az ember. Omár. Lőni fog! Na, az lőjön! Szép mondok ki a kettő. Hajrá! Ó, ez szép. Sajnos a szép lövés van. Igen. Jól lövés van. Két év múlva mit tudja? Ne is kiadtam két sóra. 11-10-3. Na nem tudtam, de sok. Az víz fölötti ütés volt, minimum. Az meg nem engedte elvégezni, jól van. Nem látjuk. De megütötte víz fölött egyébként, azt meg nem engedte elvégezni. Azt tudjuk már észre. Hát még esetleg, ha föl tud hívni téged, érted, akkor jó, de már nem hiszem így. Te kapd le a fejét, fiam, megér egy kiállítást, legközelebb megtanulja. Hé! Hátrafejjel a kék hármas folyamatosan, baszki! Meg az egyik bíró nézze már! Azaz! Szép blokk! Igen. Hát nem baszki nézze, hát direkt hátrafejjel. Nem véletlenül, nem toltak, az direkt hátrafejjel. Nem vével a 90-es van. Semmit Évi, már úgyis megvárod a végét és kész. Azért mondom, hogy megvárod a végét és kész. Omár, gyerünk, mami. Kikapunk, serdülőnek van. Aztán utána remélem meg haza. Holnap beszélünk. Ez te vagy? Ez az! Na mondd! Igen, majd elmesek. Olyan alkalmas csapat nem is érdekel. Szia! Mert az előbb durva volt a hármasban, az ideges töltnek. Már nem azon tudott utáni, de... Nem tudom mennyire. Szocinak van milyen fogődő. Már 7. Szocinak van milyen fogődő. Minek? Javasz, hogy fogsz a benzin. Összefizet eredményzás. Jó, hát épp azt hiszem, Ja, nem tudom, mit akart vele. Hogy tudjuk úgy elvégezni a középkezdést. Milyen? Az azért határesetleg. Gyerünk! Út! Segíts, Árom! Szép! Bravo, Árom! Daninak! Megy a Dani! Kapás, kapás! Dani, labda jött! Labda! Mindenket meggyőz. Igen, kapcsiból. Menjél! Váltsatok már, gyerekek, sikerül váltotok. No, hát ne hallgass. Labda! Szerencsénk oda ment a hármas. Hey! Bati, told már be 4-es 2 méteren belül. Figyeld a labdát! Bati, hát valahogy próbálja meg. Kiklandozza, vagy bármi. Tömeg kellene.
Azaz! Csuk! Jaj, majdnem gólt ütött, bazd. Akkor viszont... Szöglet! Akkor meg! Akkor ilyenkor mi van? Szöglete! Nem végezték el. Elvégezték ott, az valami. Hát, hogyha rossz helyről végzik el, olyankor mi van, Spori? Újra adjuk! Dobra! Igen, látjuk. Észrevettük! Újra adjuk. Kiállt a súlyra adjak, vagy mi? Végre védett a kapusban. Nem is ért a kötél. Nem várd meg, mikor ide kötélik. Hát bíró vagy jó, hát de... A putnak Mind a kettőnek rossz, bazd meg. Valószínű, hogy kimegy, de előtt befújta. Támad Drag Norman. Bum! Elrúgta magát már még. Nem tud már úszni, túl öreg hozzá. Úgyhogy előtt itt nem fog tudni már. Ákos úszta gyorsabban, mert rosszabb a labdát kapatával. Gyerünk, Dani! Segíts neki! Gyere a labdát! Szerintem... Nincs. Menj. Húzd be! Na, ott megy! Gyerünk! Gyerek. Nem csak ő, mind. De! Hát hozom gyengéket. 7-4. Ebben még erős maradt, azokat is figyelj már. Ezzel még küldtük beteg levézbe. Hello, SC! Lőttünk 4-et, az biztos. De nem tudom, hogy 7-4 volt. Igen, 7-4. 7-4? Hát akkor széles sima is. És ma alig bírják, gyerekek. Olyan vágták a szokott. Vagy lesz egy meccs. Elfárasztjuk őket, és akkor itt jövünk. Most arra nem tudjuk, hogy könnyen dolga legyen. Kevin szorosan! Ez a taktika. Nem lesz, hogy azt mondja, hogy kezdőnek az edzője. Az a 3-as volt, és a hátra felé. Ott az Ákos. Ússzál vele Ákos! Már így nem. Labdával. De még így is úszhat. Hát elúszik a labdát. Ússzál vele végig! Gyerünk! Ott a Dani. Ez nem jó. Menjél! Úsz! Segíts, Ákos! Állts ki! Dobra! Talaj Márka nincs itt. Most bejött a kettős. Miért oda dobtam, én nem oda dobtam. Ott az áron. 2000. Zárvas. Hey, nem lögdösödünk. Na nem jó. Ez lemegy. Gyerünk, Edi! Motorvértünk. Érdemes, hogy azt mondják. Én azért hozom kocsival mindig, tudod, hogy ne fáradjál. Hát aki nem viszont hogy kisebb, hogy menjen ott. Látod, volna a teltén. Nem is, azzal jól lövésem a gólt. Mi van már? Én is hallottam, hogy beszólt neked, áll is így cserébe. Mi volt az? Nehogy már időkérésedik legyen ilyen volt. Ne vicceljünk már! Ne vicceljünk már! Úgyhogy megnyomták véletlenül a gombot. Csak nem, megnyomták véletlenül a gombot szerintem itt a okosok. Igen, most lejárt. Gól helyett. Azért kettesnek írjuk be, kérlek meg.
Keveset lövünk ebbe a bajnokságba, és ezért számít minden lövés. 7-5, nem? 8-5. Az már mindegy. Azért nem, Robikám, azért nem. 2-t kell lőnünk, vagy 3-ot, figyelj, az mind a 2 meg. 1.35. Ezt a harmadik. Bizony, ez az. Gyorsan gyerünk, húzzunk. Passzolni kell. Nincs is kinek passzolni. Norman! Norman dumál. Norman beszélget, kávéházban van. Már nem félt, nem nézzük rá úgy. Kevin! Kevin! Nem volt ma! Nem baj, Kevin, nem baj! Fölzúdult a tömeg! Hát, mert ez szép volt. Fehérbe ilyet is tudunk, csak nem ment be. Hát jónak nem volt, jó, csak szép. Kicsit, ne tárgy a száj. Nézd, mit csináltak? Center. Úristen, miért felvonulunk Szép, szép, szép. Mit tudod? Azért mi van? Magától van, nem is akar följönni. Öcsi! Mi ez, bakudrás? Ja! Nem kell elmenni, játszani. Először ellőtt. Elvégezte! Ellökte, az nem érvényes. Ellökte testtel a védőt. Csak utána lőtte el. Lefordultunk még egyszer, és most mi van? Kétszer lehet, hogy mi? Ellökte a védőjátékot. Majd kielnek előtt is. Mit néznek ezek passzízát? Lefordultam? Mindenki labdani kell előbb. Aztán még egyszer elkezdett színezni, és talán előtt. Már elvégezte. Eleget a labdás. Norman miért nem indul el egy kicsit? Befelé. 11-es jó. Nem lehet elindulni, mert 11-es volt jó, és inkább maradt vele. Hadd szegyenek 9. Ez jó, mert megyünk védésnek. 89. Gyerünk, Takas! Nem lesz szendvics! Gyalog kell hazamenned, Dani. Használd a lábad! Elkittem, Robi, nem gyorsan úszunk, abban a pillangóra. Hallod, meglátják, hogy jönnek 6. pillangót, meg ilyen mondani. Szép volt! Hogy nem bírják már. Éhes. Milyen szendvics az a csoda szendvics? Senki nem kap szendvicset. Két csaj, tudod. És rosszul játszik. Gyerünk, Noel! Ezt most nem fújod le! Az előbb ugyanez volt. Nem baj. Edi is átment már alatta, mögötte volt, csak nem tud, csak egy szabadulás. Az előbb ugyanez volt nálunk. Előbb a szemüvegben láttam, most a szemüveg nélkül egész más. Ja. Más a világ. Megváltozott a színe. Na azért. Hát azért. Azt, hogy valami kereket megkop, nem baj, ha szám is van rá. Dávid! Dominik, válts vissza! Válts vissza! Mondjunk számot, nem Ott megy a Noel. Tedd be neki! Nem jó basszolni. De jó lett volna. Azért az... Ezért se kapunk semmit. Melyik meccset nézett, papi? Föl kéne tenni azt, hogy szerintem lehet, hogy jobb lesz a... Áj, baszki. Lehet, hogy a városban nézem. Szorosabb. Telefonon tudod. Nem bérek szépen. Ez az, megvan a labda. Menj, úsztatok, Jaj, nincs ne. idő. De még van, nézd meg. Vége, vége van! Add már előre! Itt az Andris. Az is késő. Egyedül kéne már megcsinálni. Nem rossz ez. Jön a Dávid, visszahúzta az kiállítás, köszi. És befújta.
az első fórum. Dehogy is. De miért? De nem úgy van, hogy előjebb. Nem azért kap, hogy előjebb, hogy igen. Ott a Noel. Ott a gól. Basszus. Előtt dobjad! Hogy kiemelkedett az Erik? Kapd el, fiam, te gyorsabb vagy, az csak 12-es. Ez az. Kiemelkedett kim volt, Gatik, nem tudott labdát. Pedig húzásra volt jó neki. 21-es nem lehet. Menj közelebb! Megcsinált kell. Itt a Dani! Jaj, nagyon messze. Valaki jöjjön középen, gyerekek! Yes! Hé! Nem jöhet. Ugye ezt mondásra biztos nem valaki. Elfáradt. De akart volna már, hogy... Hagyjad akkor! Mondtam, hogy vérti vagy. Ki? Melyiket elfáradt? Danit. Rohály, mit csinálsz? Azt mondja, négyes, én ezzel a kicsivel nem maradok, mert inkább kimegyek. Inkább nem megyek, Elió, utána megyek. Rendesen azért nem. Remélem megvan a felvételem, mert az... Jaj, ez lő, gyerekek. Végre Zsebi. Meg vagyunk! Dani, hagyjad, hát ő nem tud mit csinálni. Szorosabban. Ki a Robi? Hátra! Fejjel! Hátra fejjel! Szerencsétlen! Mit néztél? Soma, nem mondd már, hogy nem látod, hogy hátra fejel. Nem is egy feje, kettővel legalább. Hát nem. Annyira látványos. Állj csak Fejelni akkor lehet. Azt hittem, hogy akkor lehet fejelni, Laki. Lehet. mondjuk 10 fölött még, de mondjuk a 10 fölött még a fejét. Találj csak a beket a fején, és az mindig beszél, hogy te is tudod. Gyerekek lefejek a fejét, még annak éknek is. Mi történik? Nem szokja meg, hogy lehet. De már nem először csináltam a meccsen. Szándékos fejés. Engem ne, Isten ments. Téged? Engem ne. Jaj, ez a baj, ez a baj. Mit csinál vele? Gyereki, két, nem, na. Nem tudod, mit csinálni én. Hát ez semmi nem volt. Amúgy az durva, hogy ennek fontos, hogy láttam már egyébként, amikor a gyerekünket kellett jönni a labdalatért, mert ott van ligája, szóval azért nem véletlen a fejelés. Az meg ez a már. Ez miért lila sapka? Mi? Hoppá, az cserés végleg. De lila sapka. Szerintem nem lehet a sapkába játszani. De miért lila sapkája? Nem van egy UV-esés a mezőnyben. UV-esés. Amely az gatyában. Nem volt kék sapka, vagy mi van? Nincs kék Most az aljas, mert nem kék sapkában van. Nem, mert már abba is melegített. Nincsen 8-as sapkájuk szerint. Kicsi a költségvetés. Nem már Gyerünk, Ádi! nem ér már mikrofonról, mindenben tudtam az elég. Ja. Nekünk a kapusunk ma otthon maradt be. Lehet, hogy még ott jó. Áron elindult róla inkább. Hússzál meg Omár, mert lemaradt a 11-es. De Áron több felé gyere, igen. Na, most hova megy már? Menjél vele! Menjél vele, állj bele! Ott
Ott a Norman középen. Ott megy a Norman. Úgy, de kézre jött az. Jól van! Azt hittem, nem vagy jövő, mint a végén, mert nem volt ott. Fonalat veszítem, mennyire a vége. Jól van! Fogd meg! Előbb ugyanúgy, hogy szabadulhat. Konkrétan nem védett a kaput, eltaláltuk. Meg tudod elugrani? Hú, van egy ürik a nézőt? Nem, hanem egyik játékosnak szerintem megvan a kiállítása. 3 hibája van valakinek. Akkor ez 5-ös. Igen, újra. Kinek? Ki az? Végse? Nem értem. Csak kellett kis időn, a szomves volt a som. Hát hívott egy kicsit a somat, tehát lehet. Nem hívott, itt beszélgetett valami. Ja. Ja, tényleg ezen vagy az. Én mindig? Tegnap játszottunk Hé, anyamát. Hát nem hagytad, hogy elvégezze, tovább harcolt a második ilyen. 5-ös cserébe. Bravo. Úgy van. Köszönjük szépen. Ezt helyesen mondta. Igen. Ott a Norman. Ott a Norman. Most miért nem lőd rá? Lőd! Már elsüllyedt basszus. Hallgassatok Attila bácsira. Itt meg elsőt a kapus. Ott nézem, miért nem lőtt? Tehát nem kellett előni, de hol ment oda? Elsőt úgy felebe a fejet. Kiesett? Vagy mindig van felülve. Menjél már! Víz alatt! Jó! Király. Hé, és még vissza is. Most kézzel a hóna alatt őket, igen. Jaj. Szoros, Martin! Martin, szoros! Szoros! Szerintem nagy része 90-ként, és játszanak egy idős. Jaj, csak hát hátában lesznek, mert hát így mellett. Na! Ja! Köszönjük Végén szépen! papírozzuk az arány, nem? Ja. Azért volt, hogy nem hozták meg 3-4-1. Ott a Norman. Gyerünk, Norman. Csak céloz is Norman. Most vissza. Na most ez sokkal jobban. Elsúlzott kellett. Hát onnan lőjél egy gyorsan. Komolyan mondom neked, ez a pali. Vagy izomba előbb célzesték, vagy passzív. Tehát Az lehet, hogy bemenne, de... Ki volt a keze? 13-as. Omar. Ja. Időt kértek? Csak hogy később legyen vége. Nagyobb volt az. Ki az ellen? ilyennek őket az intimással. Csak úgy, hogy kompenzálnak, hogy pont 12 lesz, úgy minden jó. Hát biztos. Az ifjúságban nem hisz, hogy a szíveség, már most elég szíveség. Ő nem ezt tényleg. Lehet még erősebb valamivel, de ha nem ezt magasra van. Még lapukát nem milyen magasra. Azt mondják, hogy ha tudom, hogy szülőben 160-80 Hát mert 20 kilós súlyt adtam a lábadra. nem volt, kirakadásság. Én azt bírom, hogy én azt kellene, hogy ebben mondjam, hogy már és hát tényleg mindegy helyzetben. Hát úgy felfelejtjük, hogy nehéz, hogy nem tudja. Már most nem össze, ahogy nekik az emberek megösszek. Nem, két alsó csigolyát. Ez az! Egy masszafortolja. Voltak magadnak. Akkor nagyon így történik alatt, hogy főleg kórjolgat gyerek. Vagy, besegítettek.